Ez a dal házat épített vak és árva gyermekeknek Mexikó városában. Hosszú haja vállát seperte, gitározott a vak fiú. Ködös szemét égnek emelte, de hangja nem volt szomorú. Kérdeztem, segíthetek, egy mosoly volt a válasza. Intett üljek melléje, a fák alatt a pázsitra. Így énekelt nem láthatom az égbolt kék színét. Nem láthatom a hegyeket, s a tenger mély tükrét. De álmokban gazdag vagyok, így hát ne sajnálj. Olyan világot láthatok, mit más szemével meg nem lát. Ó, mit más szemével meg nem lát. Így szólt látásom csak az, mit ujjaim tapintanak. Nem lát. Csak érzem én arcod melegét. Ne hidd azt, hogy rab vagyok, s szomorú, mert vak vagyok. Nékem is van életem, tört szárnyakkal is szárnyalok. Látszott csalfa déli báb, mely csillog és elvakít. Ti látszott után ítéltek el, vagy becsültök meg valakit. Nekem a külső nem számít, csak az, ami belül ragyog. Látás nélkül is láthatok, ugye szerencsés vagyok. Ó, ugye szerencsés vagyok. Gitárját hátára tette, a vak fiú elballagott. De tudta nékem, mit jelentett, amit sorsáról eldalolt. Néki nem kell fehér bot, nincs szüksége látó kutyára. Jó emberek átkísérik az út másik oldalára. Ő tudta jól, hogy nem maradhat, bár sokat jelentett nekem. Mert ő egy más világban él, mit nem láthatok sohasem. Ahogy lassan távolodott, egy pillanatra még megáll. Büszke arcát felemelte, sosem felejtem mosolyát. Becsuktam a szemem, és hallgattam a világ zaját. Másképp látom most már az embereket, és hallgatom a vak fiú dalát. Soha nem felejtem el,
Roberto played his guitar. He looked happy from afar. Then I saw him grope his way to the park beside the bay. I asked if I could help him. His answer was